Sziasztok, sziasztok! Azért jelentkeztem be, hogy megmutassam nektek, hogy a pajtásnak a lábát, vagy hogy tudjátok ezt a feketét, ezt, ja, tappancs, mondom, minek hívják tappancs, megtörezedezik, tudod, száraz, és van egy ilyen szuper krémem, ebben szoktam bekenni, nem tudom, mi van benne, orvos írta föl, és ilyeneket szoktunk csinálni pajtival egy esténként, ő itt fekszik magának, nem olyan, mint egy öreg ember. Továbbá azt szeretném nektek elmondani, hogy a Fresh Lab-ban ma voltam, elmondom meg, hogy voltam, nem tudom, hogy egységesen van-e akció, vagy csak egy helyen van akció. A 17. kerület, a Keresztúr, Rákos Keresztúr, igen, 17. kerület, a DM mellett lévő Fresh Lab-ban voltam, és ott képzeljétek el, hogy ilyen akció volt a... Erre ide készítettem. Ez a maci, ez... Tudjátok, azért ilyen 3-4000-6000 forintokért szokták árulni, és most ez 2200 volt. Úgyhogy nézzél be a gondolat, mert tudom, hogy sok a kutyás, sok kutyás követőm van, azért mondom, bejelentkezek, akkor ezt nektek így elúságoljam. Meg az, hogy ilyenkor este, hogyha nem vagyok totál fáradt, vagy esetleg eszembe jut, mint most például most, hogy pajtásnak bekenjem a kis lábát, a tappancsát helyesen mondva, mert nagyon száraz, tudjátok, és ilyen be van törezedve, és akkor is szoktam így töredezve, na, csak kimondom. Már, még van egy, jó? Bírt ki kicsi. Így szoktunk mit csinálni. Képzeljétek el, hogy ugye mondtam nektek, hogy ma olyan kerületben vagyok szórólapos, ahol nagyon sokat töltöttem az exemmel az időt. Hát oda járt iskolába, ott töltöttük a napjainkat, a legtöbb időszakot ugye. Az elejében pláne ne nyaljad, ne nyaljad. Nem szabad, hadd szívja be, majd utána mindjárt jó. Most még ne nyaljál semmit kicsit. És egyébként az elején úgy csináltam, hogy végigjártam az emlékünket, utána ittam egy energiétalt, és utána kezdtem el dolgozni, és őszinte leszek hozzá, azért szemmelni kerestem. Na hát, látom, vagy találkozunk, annak ellenére tudom, hogy iskolát váltott. Úgyhogy ennyi volt, nem érzett. Hát utána meg már egyébként onnan, ahol mi voltunk sok helyen, ugye azért jó nagy a 17. kerület, akkor már kicsit tovább mentem, akkor már úgy el is múlt és mentem, tovább is csináltam. Úgyhogy rendben volt, nem volt ilyen nagyon depis, nem voltam. Majd egyszer kicsit megnyílok, egy másik videóban beszélgethetünk ilyen dolgokról is. Kicsit beengedlek így a lelkembe titeket, vagy az életembe. Nagyon szépen köszönöm, hogy már ennyien vagyunk. Így meg szoktam élni, alszik, így meg szoktam neki nyomkodni, masszírozni. Új beddjel. Igen, az politika, hogy ne legyen olyan száraz, olyan törékeny. Úgyhogy nagyon szépen köszönjük, hogy ennyien követtek minket. Igyekszem minél több főzős olyan videót tenni ki, vagy valami elrugaszkodni a magyar konyháton. Mindig az a jó íze. Jó, mondjuk jó, mert tényleg imádom én is a pörkölt, meg minden. Csak néha egy kicsit olyan könnyű kajátokat is enni, hogy változatosabbad, nem mindig ez a magyar konyha, vagy valahogy máshogy átalakítani egy ételt, mert nagyon sok főzős csatorna van, én látom és tudom, viszont próbálkozom újakat hozni, mutatni, közben ott beszélgetni veletek. Ne nyaljad kicsi, mindjárt végzünk, jó? Még van egy, itt van egy, ezt én nem a kettőmbe szerelem. Ja, itt, várjál, pöpölöm, hát meg kell nyomni egy picit, várjál seggélet, várjál, maradj itt. Megkerem ezt is, jó, maradj itt kicsi, nem baj. Semmi baj nincsen. Hideg, mindjárt jó lesz, jó? Bekerem neked szerelme apájának. Igen. Jó, mindjárt tudsz alukálni. Tiszta püst is a kukid is, minden megtörlöm. Tiszta ágynemit húztam, és te meg így vagy bent a kukiddal késő este. Jaj, hát nem, ki kell takarni a zacsit, hanem jaj, Pajti, hát följelentelem, hát a zacsit mutogatod itt éppen szerelme apájának. Jaj, nem is vettem észre, de ne haragudjatok. Úgyhogy nagyon szépen köszönjük a sok-sok jó szavakat, a támogatásokat, a biztatásokat. Olvasom a kommenteket, biztos, hogy visszatérek arra, hogy heti egyszer elolvasom a kommenteket, és így videóformájában fogom majd kommunikálni veletek. Nagyon várom már egyébként, hogy elmenjek, így nézem magamat, elmenjek podrászni, de csak csütörtökön lesz, jövő csütörtökön lesz podrász. Kézzeljétek el, mekkora szakállam lesz addigra, meg hajam. Jó, mondjuk a haj az nem baj, hagyd nőjön itt oldalt, az nem szeretem, mikor már így nagyon nézi. Mert hát még háromszor ekkora megnőne, akkor lenne jó, hogy bejött daljáról... Na, segíts ki, várjál! Daljáról
mi a hajamat, hogy ne ugorjon össze van afroamerikaira, azt nem akarom. Kicsit így lógjon előre, akkor a homlokon, mint egy 5 GB-os memóriakártyának, vágod? Nagyon nagy. És mindig a hajamat ezért így szoktam így előhordani, mert nem tetszik a homlokom. Nézze meg, akkor a homlokom van. Hú, basszus, söprögetni lehetne rajta. Most viszont el fogunk köszönni, megyünk aludni a holnap is munkán. Nagyon szépen köszönöm mindent. És nézzétek meg az akciót, mert nem tudom, vannak kutyás követőim. Nem tudom, a kutyát szereti egyáltalán a macikat. Pajti szétrágja, meg ezt tulajdonképpen csak ezért veszem. És most mondom, jó áron 2002-ér volt, 6000 forint volt ez a maci, vagy mi ez? Nem maci, mi ez? Már jól, unikorn is valami. 6000 forint, de egyébként annyit szoktak kérni, mert a füle már nincs eddig, már a kutyám lerágta a fülét. Dik, van még egy füle. Jaj, hát ez egy füles, fél füles unikorn is. Most elköszönöm, megmosom a kezemet, pöppölőden látszódjon, kis kukikárpajtás. Úgyhogy elköszönöm, sziasztok!